világtörténelem legszebb nőit, amikor megálmodtam, hogy megvalósítjuk, arra gondoltam, hogy rengeteg olyan sorsfordító pillanat volt a történelem viharaiban, amikor a nők megoldották a helyzetet. Szépségükkel, okosságukkal, ravasságukkal. Rengeteg olyan asszony, olyan lány volt a világ folyása óta, akik hátulról vagy éppenséggel előtérbe helyezkedve, de mindenképpen óriási dolgot tudtak csinálni, birodalmakat uraltak, vagy éppen egy egész korszakot elindítottak. Eszembe jutott egy olyan könyv, amelyet most véletlenül majd a kezükbe fognak tartani a tisztelt olvasók, a világtörténelem legszebb nőiről szól. Nem volt egyszerű kiválasztani azt, hogy kik szerepelhetnek ebben, hiszen azért elég sok azoknak a száma, akik sokat tettek, nagy dolgokat tettek a világban. Viszont úgy gondolom, hogy olyan lett a lista, amilyennek én elképzeltem, ahogy bennem élnek a világtörténelem legszebb női. Egy kínai császárnőt alakítok, mondjuk alapvetően kínai vagyok. Belebújni ebbe a szerepbe így elég jól sikerült szerintem, mert igen, sokáig csináltak a hajamat, nem volt egyszerű. Pocahontas azt személyesítem meg, nagyon jól éreztem magam a fotózáson, nagyon jó volt, nagyon jól lejelmezem a ruhám, és úgy gondolom, hogy megfelelően megszemélyesítem Pocahontas szerepét. Egy ilyen vad, akaratos lánynak képzelem én el a karakterét. Bibliai Eszter személyisítem meg. Korhű ruhában és korhű sminkben. Nagyon jól érzem magam a fotózáson, és remélem még hasonlók is érnek a jövőben. Eszterről annyit tudok, hogy egy intelligens, okos, szegény lány volt, akibe beleszeretett az akkori király, így az ország élére állt és segítette a zsidókat. Mivel emblematikus személyekről van szó, szerintem egy szempontból figyelembe kell venni a korhűséget, mind a jelmezbe, sminkbe és a beállításokban. A modelleknek itt elsősorban nem a modellényüket kell, hanem a karakterüket kiemelni. Nem tudnám Pocahontast elképzelni kék szemmel, és a császárnőt is nyilván kínai lánynak vagy távol-keleti lánynak képzelem el. Ez egy nagyon jó kis feladat volt, mert igazániból én jelmeztervező vagyok, tehát abszolút testhez álló dolog volt. Nagyon-nagyon szeretek szép női ruhákat készíteni, megálmodni, és hát ez is egy hasonló kihívás volt.